Sétálunk egy korhadó, vagy elkorhadt, kitört fűszfánál a patakparton. Kicsavarta a szél, mert nagyon kirágták a közepét a különböző rovarok, akik itt éldegéltek benne, vagyis hát a gyerekeiket ott nevelgették. És hogyha megnézzük a fának a szárát, törzsét, akkor ott fogunk találni téli fülőkét. Méghozzá nem egyet, mert ez egy csoportos gomba, hanem így csoportokban, ilyen kis kupacokban. Ugye milyen szép, szerintem is nagyon-nagyon szép gomba, és olyan, mint egy virágcsokor. Látjuk a kis kalapokat, a gömbölyűek, és a közepük az ilyen sötétebb, barnás, és ahogy megyünk lefele, a kalap szélefele, az meg olyan világos sárgás. Hát ezek a téli fülékék. Egyébként ők is gyógygombák. Van, ahol Kínában termesztik őket például, hogy tudják a gyógyászatban használni. Nagyon finom, bármilyen ételbe bele lehet dobni egy finom tojás rántottába is, és akkor itt, ha megyünk lejjebb a fatörzsénél, eljutunk egészen a földhöz, akkor itt is látunk csoportokat belőle, és látunk benne olyat is, ami már nagyobb, és látszik, hogy a kalapja ezeknek a kicsit nagyobbaknak az pörge. Itt ez megvan, így a széle így pörgülve, nem tudom mi a jó szóra. És ha megfordítjuk ezt a gombát, és megnézzük, hogy milyen a lemeze, ami a kalapról, alulról ugye látszik, hogy elég szélesen vannak ezek a lemezek, és ilyen világosak, ilyen krémszínűek, majdnem fehérek, és ez egészen oda mennek a tönkhöz. Ez a fülőkének a jellemzője, és a szára, vagy tönk, ilyen mindig azt mondom, hogy a szára, az pedig ilyen barnás és ilyen szálas. Azt nem tesszük bele az ételekbe, csak a kalapot, és ez a tönk, ez még lefele ilyen barnásabb is, fölfele világosabb. Hát, hogyha most nem itt lennünk ebbe a hóba, februárban, akkor esetleg összetéveszthetnénk a kémvirággombával, hogyha így még kezdők vagyunk, de ha jobban megnézzük azt a gombát, akkor fogjuk látni a különbséget, hogy azért nem annyira könnyű összetéveszteni. De van, amikor az is áttelel, és akkor azért van rá esély, hogy azt találunk ezeken a korhadt fákon, vagy a környezetükben. Na, köszönöm a figyelmet!